mögén bújik, aztán kapaszkodik. Nina. Pucsika. A Díszi szeretné egy HD felvételből? Azon vagyok. Mondom HD. Arra az én telefonom. Nézd már, jaj, Istenem, de cuki. Bubibe, hát óvatosan kell a nővéreddel bánni. Hát ő egy kis cica. Bubibe, ő baba még. Igen. Jaj, nézd. Istenem. Nina, hát elbújnál? Istenem. Hogy világít a szemem? Jaj. Jó, Bubi, ezt lehet, hogy megszívtad. Mondja valamit, Bubi. Bubi, beszélj a kamerába. Most te vagy, Soron. Bubi. Hát ott a Nina. Ott a Nina. Lámpalázos. Kapcsolod akkor? Bubi. Na, vége van a bulinak? Meg is nézem a műsort. Úristen, mekkora hagyma van ott. Azt is vegyük fel. A kicsit mutáns az a hagyma, nem? Elég nagy. Ez nagyon jót kaptam el, hallod? Ez nagyon jó. Jó, ebben szívem. Na, leállítom. Nagyon